mi ott csinál mostanság, mit dolgozik, de jut eszembe már, mióta is, mennyi ideje jár ide hozzá? Pontosan nem tudom, talán 5 éve. Tudja, ismét egy tanulmánykötetet írok, de mostan képzelj el a magyarságról, székelységről. Hát az nagyon érdekes. Van, ahol a költészet napját versmondással ünneplik, és van olyan hely is, ahol a kávéért egy verssel lehetett fizetni. Bonyhádon a költészet napját egy színdarabbal ünnepelték. Kaptunk egy felkérést, hogy költészet napja alkalmából készítsünk egy színdarabot. Ez egy versezzenés színdarab lesz. A kedvenc verseinkből állítottunk össze egy 45 perces darabot, és a név az kettő társulatot tükröz, de mi egy csapat vagyunk. Most már így 2 éve működünk, és szeretnénk minél több ilyen alkalmat megragadni, hogy bemutathassuk, amit tudunk, és hogy így egy csapatként megismerjenek minket. Korán vált a belém fogát a vágy, mely idegenbe tévedt, és most rezge megbánás fogát. Várhattam volna még 10 évet. Dadból se fogtam föl soha értelmét az anyai szónak. Majd árva lettem, s mostoha, és kirömtem az oktatónak. A színdarabban József Attila versei, Petőfi Sándor versei megzenésítve, Ady Endre versei fognak megjelenni, Radnóti Miklós versek, tehát próbáltunk ugye a magyar költők közül olyan alakokat választani, akik nagyon ismertek, illetve ahogy már említettem, a mi kedvenc verseink fognak megjelenni benne. A színdarabban a társulat tagjai a kedvenc versüket adták elő. A versek mellett a zene és a zenés versek is nagy szerephez jutottak, a közönség a Kávészünet zenekar által megzenésített költeményeket is hallhatta az előadáson. Az én kedvenc versem József Attila születésnapomra, ez benne is lesz a színdarabban, illetve Petőfi Sándornak az Itt van az ősz, itt van újra című versét a Kávészünet zenekarnak a megzenésítésében hallhatják majd a nézők, illetve szintén a Kávészünet zenekartól több mai kortárs költőnek a megzenésített versei lesznek a darabunkban, mivel hogy a színdarabunknak a címe versek tejjel és cukorral, és ez egy kávéházi jelenet lesz, így úgy gondoltuk, hogy a Kávészünet zenekar nagyon találó, és nagyon szeretjük az ő megzenésített verseit. Jaj, de friss rózsáim elhervadtanak, forrásim, zöld fáim kiszáradtanak. Tavaszon vígságom téli búra vált, régi jó világom méltatlanra szállt. Ó, csak lillát hagytad volna, csak magát nekem, most panaszra nem hajolna gyászos éveket. Karja közt a búkat elfelejteném, s a gyöngykoszorukat nem irigyem.